A tavalyi ezüstérmes Győr Gárdáját látta vendégül a DKKA együttese a női kézilabda bajnokság alapszakaszában. A találkozót a Rába partiak kezdték jobban, és az első félidő közepéig egy-két gólos előnyben is voltak. Ekkor azonban utolérte ellenfelét a hazai gárda. A folytatásban a dunaújvárosiak akarata érvényesült, és két gólos előnnyel vonulhattak félidőre Zovko mester tanítványai. A térfélcserét követően a dunaújvárosiak folytatták az első félidőben mutatott agilis játékukat. Ennek eredményeként 4 góllal meglépett ellenfelétől a hazai csapat. Ezt követően azonban magára talált a Győr. Ambros Martin tanítványai magasabb sebességre váltottak és 2 gólra felzárkóztak, de az utolsó 5 percet így is előnnyel kezdte a hazai csapat. A hajrában mindkét gárda számos nagy helyzetet rontott. Az adok-kapok küzdelemből végül a vendégek jöttek ki jobban, akik Kovacsics révén végül kiharcolták a döntetlent. Mindkét vezető edző elégedett volt az elért eredménnyel. Számítottunk arra, hogy ez egy ilyen mérkőzés lesz. Az elmúlt években is számos hasonló találkozót játszottunk itt Dunajvárosban. Természetesen nem örülök annak, hogy nem tudtuk megnyerni a meccset, de az mindenképpen pozitív és fontos, hogy nem kaptunk ki. Ez az, amiért mi ma idejöttünk. Ez nem a mi napunk volt, de legalább nem kaptunk ki, ez fontos. Ez nagyon fontos volt, mi akarni egy pont, kettő pont, az ellenfél volt, az Győr, senki nem lehet mondani, az megnyerni, a X játsz, az Győr ellenfél. Ma ennyi csoport az van szív, ma nagyon fontos volt, az harcolom játsz, 60 perc mi akarni, az pont, gratulálni ennyi csoport, ma gratulálni ugyanaz a Győr, az volt korrekt meccs, szép kézilabda, az nagyon fontos, az sok szurkoló volt, szeretem, mikor szép kézilabda néztem. A 27-27-es döntetlennek köszönhetően mindkét gárda egy-egy ponttal gazdagodott, ami a győrieknek az alapszakasz első, a dunaújvárosiaknak pedig a harmadik helyének bebiztosítását jelentette.